egy olyan társadalmi formában élünk, ahol a szellemiség el lett nyomva. Tehát minden ember szellemiségnek született, mindenki, de a szellemiségét elnyomták. Kezdik azzal például, hogy a római keresztény vallásban, mikor mondjuk megkeresztelnek valakit, akkor a keresztelés során lecsukják a harmadik szemét. Kezdjük azzal. Oké? Márpedig ugye itt Európában a római keresztény vallás a legnagyobb vallás. Jó, ezt csak úgy tisztában legyünk ezzel a kérdéssel. Akkor ugye milyen más lecsukás van, amikor például a gyerek lát, márpedig minden gyerek lát. Mit lát? Szellemlényeket. Mikor kicsik. Azt mondják neki, hogy te nem láthatod. Oké? Nincs ott. Felejtsd el, nem létezik az. És addig mondják, míg a gyerek elhiszi, és azzal lezárták a szemét. Nem tudom, világos voltam-e? És ezt a szülők nagy része bizony csinálja. Tehát ő nem láthat. Azt mondják neki. És ezáltal elveszi a látását a gyerekének. Oké? Valamelyik nap kérdezte valaki, hogy a lánya, kérdezte tőlem, hogy a lánya az lát ilyen fénygömböket. Hát mondtam, azok olyan szellemlények, akik sose voltak testben. Tehát maga a lélek nincs testben és nem abból lép ki, akkor egy fénygömb. De ugye attól függ, hogy mekkora lélek, tehát milyen tudással rendelkezik, mert akkora fénygömb. Tehát az ember születésénél fogva egy borsónyi fénygömb. Oké? Tehát akkora lélek költözött belé, mint egy borsó. Körülbelül akkora. És ugye ezek a lények, ezek nem borsónyi nagyságúak, hanem mondjuk emberfej vagy annál nagyobb. A legnagyobb fénylényt, amit láttak eddig, az hogy mondjuk egy helikopter nagyságú. Oké? Tehát ami azt jelenti, hogy ezek a fénygömbök, ezek annyi hatalommal és tudással rendelkeznek, amekkorák. Világos ez? Volt nekünk egy szentképünk. Egy nagyon régi szentkép, ami azt jelenti, hogy több mint 100 éves. És az most már egy templomban van, mert ugye elvittük. Ez édesanyámnál volt ez a szentkép, ez még nagymamámnak a szentképe. Jézus születéséről volt ez a szentkép. Tehát ott van ugye a Jézus, és 4 angyal veszi körül, és 2 szent a képen, tehát a festményen. Tehát ami azt jelenti, hogy 3 a lábánál volt, 3 angyal, 1 a fejénél, és ugye 2 szent pedig oldalt. Ami azt jelenti, hogy Jézusnak 4 angyala volt. Nem véletlen az ilyen festmény, ugye Da Vinci sem véletlenül festett, meg mit tudom én, ki festette Michelangelo sem véletlenül festett ilyen dolgokat, igen. Tehát ugye az ilyen emberek, akik ilyen dolgokat festettek, ilyen szent dolgokat festettek, azok elég jól tisztában voltak azt, hogy mit festenek le. Tehát Jézusnak 4 védelmező angyala volt. Világos ez? Tehát ezt csak azért mesélem el, hogy tisztában legyetek ezekkel a dolgokkal. Jó, és nyilván ugye az embereknél angyalként ábrázolják, de más az angyal, meg mások ezek a lelkek, ezek a fénylények. Oké? Tehát lényeg az, hogy nem kell ezekben a dolgokban hinni, bár akik itt tanulnak, azoknak a nagy része hisz, de lényeg az, hogy gondold végig melyik a jobb,
hogyha azt hiszed, amit eddig tanítottak neked, vagy esetleg egy kicsit többet. És ugye azok az emberek, akik látnak olyan dolgokat, amit a többség nem lát, azok nem kinevetés tárgyai, hanem egy magasabb szintű lények. Maradjunk ennyibe. Jó? Tehát az átlaghoz képest magasabb képességekkel rendelkező lények. Független attól, hogy gyerekekről van szó, vagy felnőttekről, ezt jó, ha tudjuk. Tehát attól, hogy valaki nem érzékel, attól még nem kellene esetleg azokat leértékelni, akik érzékelnek. Jó? Mert az megint micsoda? Elnyomás. Így van, és elnyomoskodás. Jó? Ugye egy szociális ember az a jellemző, hogy elfogadja azt, ami van. Tehát elfogadja a valóságot. Mi az, hogy valóságot elfogadja? Az a személy, az egy valóság. Kicsoda? Az, aki beszámol például arról, hogy ő lát fénylényeket. Érted? Az egy valóság. Tehát maga a személy a valóság, és ha ő lát, akkor miért ne tudnánk egy valóságos személytől elfogadni azt, amit ő mond. És miért kellene leértékelni? Ha te olyan típusú ember vagy, aki nem képes elfogadni a másságot, hát akkor sem kellene feltétlenül kifejezni. Világos ez? Ezt meg tudod tartani a saját, ha te szociális embernek érzed magadat, akkor meg tudod azt tartani a saját gondolataidban is, és nem kell kifejezni azt, hogy te most mit gondolsz egy más emberről, érted? Tehát csak azért, mert ez egy szociális tulajdonság.